Örömmel jelenthetem önöknek, hogy az oktatási épületnek a szerkezetépítése az előírt határidőre elérte a legmagasabb pontját. Dormán József vállalkozási igazgató az AEG építőipar ZRT képviseletében maga is meghatottan mondta ki a szavakat, amelyek azt is szimbolizálták, valami új és nagyszerű beruházás valósulhat meg Kecskeméten. 67 ezer köbméter földet kellett megmozgatni, több mint 13 kilométer vasbetont szerepöt használtak fel, és 11 ezer köbméter betont használtak a Neumann János Egyetem új oktatási épületének szerkezetéhez. A monumentális építmény bokréta ünnepségén kijelentették, a szerkezet kész, és elérték annak maximális magasságát, így az épület jelenleg több mint 18 méter magas. A Neumann János Egyetem a kampusza épül, tovább épül. Nek elértünk egy fontos mérföldkövéhez, hogy ezt a koszorút majd valamilyen formában ki fogjuk helyezni az épület legmagasabb pontjára. Persze ide nagyon, nagyon sok dolog kellett ahhoz, hogy ez megtörténjen. Vannak kecskeméti modellek, a duális képzés az például a kecskeméti modell, amikor államtitkár lettem, akkor mindenki ezt mondta, hogy hát én azért jöttem államtitkárnak, hogy amit itt Kecskeméten megcsináltunk 2012-ben, ugye a duális képzést, azt most akkor be fogjuk vezetni az országba. Igen, bevezettük, és pontosan ugyanilyen formában, és ez egy sikeres dolog. Olyannyira sikeres a kezdeményezés, hogy a hazai duális képzési modellből több elemet a módszer hazájában, Németországban is átvettek már. De a felsőoktatásnak és a képzésnek komoly térre van szüksége. Ebben segít majd az új kampusz. Az innovatív oktatási épületben összesen 226 helységet alakítanak ki a beruházás során. Többek között létesül egy több mint 800 négyzetméteres aula, 220 fős közepes előadó, 12 szemináriumi terem, 41 iroda és egy tanszéki könyvtár is. Egy óriási szövetséget kell kötnünk annak érdekében, hogy elhiggyék, hogy Kecskemét tényleg egy jó hely, egy igazán tud olyan vidéki város lenni, és olyan vidéki nagyváros, amely legalább olyan szolgáltatásokat tud nyújtani, mint Budapest. Én azt gondolom, hogy most Magyarország áttöri ezeket a régi gyökereket, tehát nem csak Budapestben kell gondolkodni, hanem igenis vannak nagyon erős vidéki városai, és ebből Kecskemét kiemelkedik. De hogy mivel tud egy város nagyon kiemelkedni, az a tudományos oktatási élete. A város számára ez az épület azt is jelzi, hogy aktívan cselekedni kell azért, hogy a szellemi tőke Kecskemétre áramoljon. Meg kell szerezni a legjobb oktatókat, miközben a fiatalok számára is egy csábító és élhető várost kell teremteni, melynek képe szerencsére az utóbbi években kezd kibontakozni. De fontos az is, hogy a tanulmányok minden család számára finanszírozhatóak legyenek. Az ösztöndíjak nagyon fontosak minden felsőoktatási rendszerben. Most arra bátran állíthatjuk, hogy a bank és az alapítvány egy komplex ösztöndíjrendszert hoztak létre, amelynek alapja a kiválóság, de természetesen vannak önköltséget kiváltó ösztöndíjaink is. Ha valaki szorgalmas és piacképes diplomát szeretne, a Neumann János Egyetem biztosan egy jó alternatívát jelent majd számára.